Üdv mindenkinek! Szeretném, ha most egy kicsit jobban megismerkednénk a mágus paklival, így bemutatnám az abban szereplő kártyákat szépen, mana igényt felsorolva, annak megfelelően, illetve beszélnénk egy kicsit róla. Ugye a mágus paklinak az a lényege, mint minden mágus, ez is varázslatokkal, különböző titkos képességekkel machinálva próbál győzni, ugyanakkor rengeteg varázslat mellett nagyon kevés lénye van, és azok is igencsak gyengék. Ezért ajánlott a kártyák mellett még többféle semleges, ugye, natural lapot is felhasználni. Ezeknek nem baj, hogyha taunt képességük van, esetleg ha rendelkezünk olyan kártyákkal, amik csökkentik a mana igényt, vagy növelik a varázslatének az erősségét, plusz spell damage-t adnak, akkor azokat használjuk előszeretettel, illetve mivel a mágusok rendelkeznek secret, azaz titkos képességekkel is, ezért az ezeket buffoló, ezekből buffolódó kártyákat is ajánlott használni. És akkor nézzük is, hogy mik ezek a mágus lapok. Nos, akkor nézzük is a lapokat. Ugye az első, amit egy manáért az első körben már használtam mage, az az Arcane Missile. Elég hasznos, de inkább csak a játék elején, ugyanis 3 sebzést oszt meg a pályán lévő lények, illetve hős között egyessével. Attól függően, hogy valamilyen kártyával növeljük ennek a sebzését, lehet 3, 4, 5, 6, akár 10 is a sebzése, de alapnak csak 3, meg a 10-hez azért elég sok kell. Második kártya szintén egy manáért, a Mirror Image. Amikor használjuk, akkor leidéz a pályára 2 darab 0 támadással és 2 élettel rendelkező kártyát. Mind a kettőnek taunt képessége van, így ugye az ellenfélnek muszáj megütnie azt. A harmadik kártya, a Manavén. Ugye alapnak, hát mondjuk ki, nem túl erős kártya, viszont minden egyes varázslat használata után plusz 1 támadást kap. Általában jó, ha az ellenfél minél hamarabb leüti. Arcane Explosion, az első, bár igen kicsit sebző, területre ható, ugye egész pályára ható sebzésünk, egyet sebez minden egyes pályán lévő ellenséges lénybe. Nagyon jó, de mondom, csak akkor esetleg egy rush pakli van ellenünk, és szeretnénk kinyírni az adott lényeknek egy nagyobb részét. Frostbolt, ez már 2 manába kerül. 3 sebzést okoz a célpontba, illetve lesebzi azt. És a sebzése ugye fagyasztást okoz. Nagyobb lények ellen jó, mert arra körre ki is ütjük, és nem tud visszatámadni, illetve kis lényeket akár kis végezhetünk vele. 2 manáért szintén egy lény, amit megidézhetünk. Ez az Apprentice, ugye? Minden egyes varázslatnak a költségét csökkenti 1-jel. Általában igen hamar elintézik, mivel csak 2 élete van, úgyhogy elsődleges célpont. Aztán az Arcane Intellect kártya, ennek megvan az aranyváltozata is. Azt kell róla tudni, hogyha felhasználjuk, akkor 2 kártyát húzunk pluszba a paklinkból, ugye, az adott körben, azon felül, amit már húzunk a kör elején. Nézzük tovább, Counter Spell, hát más mézsek és papok ellen nagyon hatásos, amikor kasztolnak valamilyen varázslatot, az visszacsapódik rájuk. Hát körülbelül ennyit is részleteznék belőle, használjuk egészséggel. És az én személyes kedvencem a Frost Nova. Minden egyes lényt, ellenséges lényt lefagyaszt a pályán. Rush paklik ellen tökéletes, addig amíg ki nem jön a Flame Strike, de erről majd kicsit később. Arra tökéletes, hogy megfogja az ellenfelet, akár egy erős lényről van szó, vagy több kevésbé erősről. Ice Barrier, az első secret lap, vagy titoklap. Az a lényege, hogy nem aktivizálódik rögtön, csak akkor, amikor valami történik a pályán. Ez esetben például, ha megütik a hősünket,
akkor 8 darab armort, azaz pajzsot kapunk pluszba, és amíg le nem üti ezt a pajzsot, addig nem is sebződik tovább a hősünk. Mirror Entity, másik nagyon jó kártya, szintén secret lap, azaz titkos lap. Amikor kijátsszuk, nem történik ugye semmi, de viszont ha az ellenfelünk lehív egy lényt, akkor ugyanannak a lénynek a másolatát meg fogjuk kapni. Természetesen a lénynek a másolata nem azt jelenti, hogy ugyanazt a képességet is fogja használni. Például ha lehív egy gyógyítót, ami gyógyítana valamilyen lényt a pályán, akkor azt ugye nem tudjuk megtenni, vagy épp sebezni, vagy hasonló, de viszont ugyanazzal az élettel, ugyanazzal a sebzéssel megkapjuk ugyanazt, amit az ellenfelünk. Vaporize, egyértelmű, szintén secret lap, amennyiben a hősünket megüti egy lény, meghal. Ennyi. Egyszerű, de nagyszerű. Fireball, alapkártyáink egyike, ez már 4 manába kerül, 6-ot sebez. Általában szokták a harcok végére tartalékolni, hogy hirtelen elintézzék az ellenfelet, de én nagyobb életű lények kivégzésére is szoktam használni. És végül egyik kedvencem, illetve a mégyek által legtöbbet használt képesség a Sheep, vagy Polymorph, ugye birkává alakítja az ellenfél egyik lényét. Hát, hogy is mondjam, elég aljas módszer, főleg ha egy ilyen ellenfél által föltuningolt lényt, ugye egy egyes támadású, egyes életerővel lévő birkával alakítunk át. És végül még néhány lény, ugye az alappaklimból, az Eternal Arcanist, amennyiben van egy darab secret, azaz titkos képességünk használva, ugye vagy a Vaporize, ami sebez, akit megütünk, vagy az Armor, vagy éppen ugye leszeretnénk másolni majd valakit később Mirror Entity-vel, akkor ez a kártya, amíg ez a tulajdonságunk él, körönként plusz 2 támadást és plusz 2 életerőt ad. Rendkívül hasznos, ugyanis az első körben már a kör végére, mire támadó képes lesz, 5/5-ös ugye támadással és életerővel rendelkezik, később akár 10-15-ig is fölmehet. Ez az érték. Vízelementál, 4 mana, viszonylag kis sebzéssel, de nagy HP-val, életerővel rendelkező lény. Nagyon jó tulajdonság az, hogy miután megtámad egy ellenfelet, le is fagyasztja azt. Alapnak ez egy nagyon jó képesség, viszont hogyha a végén valamelyik lény ki is végzi, még a visszatámadásával ugyanúgy azt a lényt a következő körre kiüti, ugye megfagyasztja. Blizzard, közepesen erős területre ható sebzés, ugye ellenséges lényekre ható sebzés, 2-t sebez minden lénybe, illetve le is fagyasztja azt. Ha nem lenne esetleg Frostlovánk, akkor bátran ajánlom ezt, kisebb lények ellen nagyon jó, csak ugye sok manába kerül, összesen 6 mana. És végül a legutolsó ütőkártya, ami egy mage-nek lehet, Flame Strike. Hát mit kéne mondanom róla? 4 sebzés minden egyes ellenséges lénybe, és ez a minimum. Amennyiben ezt kártyával tudjuk növelni, elképesztően durva dolgokat lehet végezni. Rengetegféleképpen meg lehet halni tőle, akár így, vagy így, vagy így, nagyisten így. És akkor nézzük meg azokat a lapokat, amiket a crafting módban hozhatunk elő. Ugye, nem minden kártya van meg még innen se. Spellbender. Amennyiben az ellenfél kasztol egy varázslatot a lényre, idéz egy 1/3-as célpontot neki. Elég jó tulajdonság. Ugye a Vaporize-ról meséltem, Kirin Tor Mage. Kirin Tor Mage minden egyes
secret, azaz titkos varázslat, ugye ezek a 3 manás képességek az adott körre, ugye abban a körben nem kerülnek semmibe. Cone of Cold, hát 3 lényt célzó varázslat, mindegyiket lefagyasztja, és egyet sem esz bele. Ugye ezekről már beszéltünk. Archmage Antonidas, akárhányszor kasztolunk egy varázslatot, annyiszor rak egy Fireball spellt a kezünkbe. Sajnos még nem sikerült megszereznem, mivel közel 1600 manába kerül lekraftolni, de majd egyszer, hát ha legendásként kibontom, kiderül. És legutolsó képesség, Pyroblast. Az utóbbi patchben nerfelve lett, eddig csak 8 manába került, most már 10-be kerül, ugyanakkor elképesztően durva kivégző varázslat. 10 sebzése van az adott körben. Ugye csak a 10. körben felhasználtuk, és minden manát eléget. Ugyanakkor csak 400 mana elkraftolásra, talán ez lesz a következő, amit meg fogok kraftolni. És körülbelül ennyi. Remélem tetszett a videó. Ha igen, akkor hamarosan 1-2 héten belül jön a következő klasszé is. Addig is további jó videónézegetést. Sziasztok!